Középpont. Minden hétköznap 10 órától 12 óráig itt a Hit Rádióban. A világhírű zeneszerzőre Ennio Morriconéra emlékezünk, aki hétfőn 91 éves korában hunyt el, de nagyszabású alkotásai továbbra is velünk maradnak. Keveseknek adatott meg az, hogy alkotótársai lehettek a nagyszerű művésznek. Koltai Lajos rendező, operatőr például közéjük tartozik, akit most nagy szeretettel köszöntök itt a Hit Rádióban. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Ugye három film esetében is együttműködtek, nevezetesen a Maléna, az Óceánjáró zongorista legendája, illetve a Sorstalanság című művekről van szó. Ez köti össze önöket, illetve 2001-ben azt még mondjuk el a hallgatóknak, hogy a Maléna miatt, hát mindkettőjüket ugye Oscar-díjra jelölték. Mikor találkoztak először? Hát legelőször a zongorista legendája forgatásán egyszer kihozta valakit a helyszínre, és mégis voltam lepődve, mert én nem tudtam, hogy hogy néz ki a Morricone. Fogalmam nem volt, de volt róla egy képem, ami egyáltalán nem úgy nézett ki, mint amikor megláttam. Egy nagyon szigorú matematika-fizika tanára hasonlít leginkább. Aha. Igen, úgy is volt fölöltözve, rendkívül szigorúan becsukva a kabátja, az övbe húzva, az utolsó lukig, mint. Szóval nagyon fura volt, de hát ez volt az első találkozás, és aztán szép lassan összemelegettünk, és a Maléna volt az, ahol aztán igazán egy elképesztő közös és szoros kapcsolat született a filmmel és a film érzelmi világával, és ott már ő mondta ki azt a mondatot, hogy tulajdonképpen Lajos, te meg én, mi vagyunk a vizualitása a filmnek, már a Tornatore filmeknek, mert én a képet, én hozom hozzá a zenét, és annyira, hogy ott egy olyasmi fordult elő, csak azért mondom el, mert teljesen egyedülálló szerintem, hogy a Malénánál bizonyos érzelmi jelenetek, amikor a fiú kötődik a nőhöz, például búcsúztatja a vasútállomáson, vagy hozzáírja a leveleit egy kőszikla tetején a tengerpart, ezeknek a zenéjét előre megírta. Nem fordul ami ritka, elő, ugye? Tessék? Ez nagyon ritka. Gyakorlatilag nem létezik. És úgy, hogy a Tornatore, a rendezőnk hozta a zsebébe a kazettát, akkor még kazettát, és nem lehetett hozzáférni se, hogy csak amikor elindult a felvét, az első próba, akkor tette be, és hallottuk meg mindenki, és gyakorlatilag, és így és aztán még inkább igaz a mondat, hogy mi együtt szolgáltuk a vizualitást, hogy a kamera mozgást az ő zenéje vezényelte. Szó szerint, szerint, annak a ritmusa szerint mozgott a kamera, és úgy, és olyan magasságba ment, és olyan mélységbe jött, és úgy közelített a fiú, hogy agyadban benne volt a kettőnk együttműködésének tényleg az eredménye, azt kell mondjam, de csodálatos dolog volt, és ez nem is létezik. De hát ők annyi dolgoztak együtt a Tornatoréval, annyi filmben hívta őt segítségül, és szerintem most lesz az egyik ember, akinek a legnehezebb lesz az a Tornatore, hogy nem lehet fölhívni az Enniót, és mondani, hogy mester, itt van egy újabb mű, és várom, hogy segíts benne, mert nincs többé, hát ez borzasztó rossz mindenkinek. Igen, de igen. Hát szóval így történt, az első találkozásunkat kérdezte, az ez volt. Igen, a Maléna. És az ott ülés is, amit említett már, az Oscaron való ülés volt a nagyon nagy élményünk együtt, mert egymás mögött ültünk, egészen különös, úgyhogy figyelhettem őt sajnos, mert ő akkor 5-5-ször volt már jelölve. Igen, és nem kapta meg. És nem kapta meg, és az, ami szerintem egy nagy szégyen volt, mert mindig emlegetem a Misszió című filmet, hát ha másért nem, de a Misszió című filmet, azt a filmet nem díjazni Oscarral, azt sose értettem a mai napig. És hát még hány évig kellett várnia arra, hogy végre ugye 2015-ben kapjon Oscart? Nem, a következőben megkapta, utána kapott egy életműdíjat, igen. Azt hamarabb kapta, de hát az lehetett érezni, hogy ő annyira teljesítmény, annyira fantasztikus dolgokat írt, és annyira ott volt mindegyik, megérdemelte volna, hogy ő inkább várta egy teljesítmény után, mint az életmű, de hát persze nagyon boldog volt, sose felejtem el, ahogy láttam őt csak televízión természetesen, hogy kiabált fel a feleségének, aki rendkívül fontos volt számára, hogy Mária, megvan ez a miénk, ezt neked hoztam. És aztán jött még egy, igen, aztán jött a Tarantino film váratlanul. Úgyhogy végül is megkapott mindent, én jártam abba a csodaszobába,
ahol minden el van tüntetve, ahol az ő élete van, oda nem lehet belépni, ez kulcsra van zárva a lakáson belül, és ott egyszer sikerült bemennem, már nem is tudom miért engedett be, de valamiért beengedett, és akkor láttam, hogy ott az egész élet, az összes kotta, minden írása, és ott van az összes díj is. Hmm. Tehát nem raktak ki a lakásba körbe-körbe sehova, hanem ott sorba álltak a díjak. Mint. Szerény ember volt? Igen, én azt hiszem, hogy ő alapvetően egy szerény ember volt, egy ilyen családszerető, a feleségét imádta, azt tudom, az egy rettenetesen fontos volt, 4 gyereket neveltek föl, és valahogy úgy, ahogy megfigyeltem, hogy ő nem ment igazán sehova, szerintem ő csak ebben élt a zenéjében, és szerintem nagyon szeretett otthon lenni, és nyelvet nem beszélt, tehát vele csak olaszul lehetett beszélni. Nem, ilyen módon így nem volt úgy kíváncsi a világra, hát nyilván kíváncsi volt, de nem nyelváltan nem tudott közlekedni igazán. Uh-huh. De nagyon, hát annak egy csodálatos lakásban lakott, a Viktor Emánuel emlékmű mellett van Rómában egy ház, aminek a felső emelete szinte az övé volt. Egy csodálatos lakás volt, és ott volt részen többször abban, hogy ott ülhetek mellette, az zongora mellett, és nekem játszik, és nekem mutat dalok, illetve hát motivumokat, hogy miből építkezzünk. De szerintem ő alapvetően egy ilyen családszerető otthon lévő ember volt, és nagyon komolyan vette. Egy dolog volt a mániája még a zenén kívül, ez a sakk. Jaj, a sakk, igen. Az minden áron, és azt nekem hányszor mondta el, hogy a Polgár Judittal játszott, meg a Lékó Péterrel azt hiszem egyszer sikerült, aha, és ezt soha nem felejtette el, mert neki annyi fontos volt, és mondta is, hogyha nem lennék zenész, nagy valószínűséggel csak a sakkal foglalkozna. De hát van összefüggés, nem? Van, abszolút van, aztán én is rájöttem, hogy ebben az építkezésben, ahogy ő építi a zenét és fonja egymásba, arra szükség van egy ilyen elképesztő kreatív, kombinatív agyjárásra, ami nála maximálisan megvolt, hogy a semmiből jutunk el, és az volt a legszebb, amit ő tudott szerintem, hogy a semmiből építkezett a mennyekig, szó szerint. Semmiből az a 3-4 hang, ami azt hinné az ember, hogy ez 3-4 ilyen kószang, hogy fognak ezek valamit csinálni, és egyszer csak elkezdett vele szárnyalni, és ment föl, szó szerint. Ment föl az egészbe. Ez tanulható ön szerint, vagy ez erre hát születik el? Ez egy belső indítatás, hogy tudja, hogy a kicsit kell, hogy kell a kicsit építeni. Én gondolom, hogy ő belül ilyen volt, hogy hát mint zenész, mint trombitás. A trombitás egy olyan hangszer, bár keveset tudok róla, de mégis tudom, hogy hát ő is akkor ragyog igazán, ha alszok, hogyha hangos és fölfele igyekszik, és a trombitának megvan ez a tulajdonság. Ő trombitás volt eredetileg. Én is csak most tudtam meg, hogy trombitát és zeneszerzést tanult együtt, és aztán ott hagyta a trombitát, és kinőtt belőle ez a fantasztikus ember, aki mindent tudott arról, hogy hogy kell a hangjegyeket egymásra építeni, hogy azok felfele jussanak, hogy felfele menjenek, és eljussanak a legmagasabb szférákba. Amikor a Sorstalanságot rendezte, akkor nem volt kérdés, hogy a zenei aláfestést ő adja? Nem volt kérdés, valahogy, akkor elkezdtünk az anyaggal barátkozni, a nagyságával, amit az Imrétől kaptunk ajándékba, a Kertész Imrétől, hogy ott volt ez a csodálatos anyag, és hogy elkezdtük ezt építeni, és mikor már kép is volt, és látni, hogy nagyon erős lesz vizuálisan a film, valószínűleg, akkor fölmerült, hogy hát nem kéne megkeresni a mestert, hát végül is nekem van hozzá közön, van viszonyunk, nevezhető barátságnak is, és akkor az első telefonomra azt mondta, hogy hát tesz, hát természetes. Na most ő közben elolvasta a regényt, olaszul egy nagyon jó fordításban létezik a regény, a Sorstalanság. Igen. És amikor először jártam nála ezen a csodálatos lakáson, akkor én mindig azt vártam, hogy ő menjen már a zongorához, és üssön le egyre, de ezt ágában nem jutott, hanem állandóan a kertészről kérdezett, hogy mesélj még a kertészről, még mesélj. Ők egykorúak voltak egyébként, és nagyon, nagyon érdekelte, hogy ez az ember kicsoda, mert a regény ez lenyűgözte. Uh-huh. És akkor utána kezdtünk beszélni arról, hogy mi lenne itt a zenei képlet, hogy körülbelül mit szeretnék én, és akkor áttértünk a hangszerekre. És öreges, mert hangszerben is akartad tudni, hogy én mibe gondolkozom. Uh-huh. Pont ezt akartam kérdezni, hogy ilyenkor kikéri a zeneszerző abszolút, a rendező véleményét? Abszolút, de annyira figyelt erre, és annyira betartott, és annyira tisztelte azt, akivel dolgozik. Úgyhogy nagyon meglepő, mert egy ekkora embernek nem kéne, hogy feltétlenül, hogy engem figyelembe vegyen,
hanem majd mutat valamit, tetszik, vagy nem tetszik. Neki rendkívül fontos volt, hogy tetszen, és azt mondta, hogy csak olyat csinálok, hogy te jól érezd magad, és hogyha egy pillanatra is rosszul érzed magad, hogy az a hangszer szól, és nem egy másik, akkor azonnal átírom egy másik hangszer. Szóval mindig mondd meg, hogy ez nem, és akkor az nincs. Annyira komolyan vette azt, hogy kivel dolgozik, és hogy azt szolgálja éppen. Úgyhogy azért ez alázatra val. Hát abszolút, abszolút. Tehát ott például, amikor végre zongorához ment, és tartotta a kezét a levegőbe, és ez sose feled, ez a legszebb kép róla számomra, és marad az életem végéig, hogy állt a levegőbe a keze, és azt mondta, hogy már ugye a klaviatúra fölött, és azt mondta, hogy nehogy azt hitt, hogy tudom, hogy mit fogok most játszani. És akkor lejjebb engedte egy kicsit, és azt mondta, most se tudom még, hogy mit, és még mindig lejjebb, és azt mondta, hogy most se tudom, és akkor elérte a billentyűket egyszer csak. És akkor megszólalt valami csoda. Vészi Jánossal voltam együtt, és sajnos már nincs közöttünk, magyar filmrendező, és ő Olaszországban nevelkedett, és gyönyörűen beszélte a nyelvet, és azt is tudta, hogy kivel hogyan kell beszélni, ráadásul zenei érzékenysége is volt. Mind a ketten ott álltunk megígézve, hogy hát ez milyen szép volt, és akkor volt ez a csodálatos pillanat, hogy mondtuk, hogy mester, ez nagyon szép, azt mondja, igen, igen, hát lehet, igen, lehet, hogy egész jó. És mondtuk, hogy nem kéne ezt leírni. Mert ugye tovább beszélgettünk, igen, és azt hittük, hogy elfelejti. És mondjuk, hogy nem kéne leírni, azt mondta, hogy leírni? Hát lehet. És oda ment az ajtóhoz, az a csodaszoba, kinyitotta kulccsal az ajtót, bement, egy résrajta nyit, akkor nem mertünk még közel menni, hogy belessünk, hogy ott mi van. És akkor csak visszajött, bezárta az ajtót, és azt mondta, na, leírtam. Ez megvan. De legközelebb, mikor az zongorához vitt, már a lifttől vitt be az zongoráig, akkor más motivumok voltak, és ettől csak megszólalt ez is. És mondom, hát ez volt a múltkor, és hogy te erre még emlékszel. Na persze, hogy emlékszel, nagyon megfogott minket. Azt mondja, én ezt most hagynám, na, én is. Azt mondja, na akkor egyetértünk, hogy ezt most nem. Ezt most nem, menjünk más irányba. És akkor egészen a végéig, hát ami egy csoda volt, háromszor voltam így nála, és a harmadik az már olyan találkozás volt, hogy a filmet mutattuk, és mindig képet akart látni. Hát az vezérli. Aha. Az vezérli a zenei gondolkodást. Nincs, oda-vissza dolgozik. És akkor producerrel együtt voltunk, és megint a Vészi Jánossal, és 45 fok kint Róma a legforróbb napon, bespalettázva, becsukva minden. Beépített addigra a mennyezetébe, nem is értem, hogy hogyan egy vetítőt, és ott néztük a lakásán a filmet. És akkor hát én úgy voltam, hogy sajnos közben nekem volt egy problémám, volt ez a jelenet, nem tudom, hogy ki emlékszik még rá, remélem, hogy sokan, amikor az Appelplatzon állnak, ahova mindig ki volt állítva a rabság, és addig nem mehetek vissza, amíg ki nem derült például, hogyha valaki eltűnt, akár 6-8 órát is álltak, amíg meg nem találták azt az ember, akár élt, akár nem élt, de addig se enni, se inni sem, és egy ilyen rettenetes dolog volt, erre emlékezett a kertész nagyon sokszor, hogy ott lenni volt a legszörnyűbb, és ezek az állások, ez valami rettenet volt. Nem az volt a probléma, hogy ütik az embert, azt is megszokta, de az, hogy ott lenni, az ott eltöltött idő, a rádmért idő, így hívta a kertész, hogy a rádmért időt kellett ott eltölteni, az volt a legrettenetesebb. És ott álltak ezen a rádmért időn, és ott arról szólt, hogy ott már nincs tovább, már az emberben már nincs semmiféle energia, egyébként sincs, de egy ilyen helyzetben már nem, semmit nem tud csinálni, csak néha-néha megmozdul még a teste, de gyakorlatilag nem ura már magának, nem ura a testének. És ezt az imbolygó, furcsa, erdőszerű mozgást, hogy mint a fákat fújná a szél, még egy kicsit megmozdulnak benne, erre kellett ezen is csinálni, elkezdtem ezen dolgozni, ennek a koreográfán a Ladányi Andrával, egy csodálatos balettművész, és mondta nekem, hogy most mutatok neked valamit, mutatok neked példákat, és te mondod, hogy igen vagy nem. De nekem ehhez kell egy zene, ez a Liza Gerard nevű hölgy volt, aki énekelte ezt a csodát. Igen. És én annyira beleszerettem, hogy a végén nekem adta az Andrea a ajándékba, de közben megszületett a koreográfia is, ami hát nem is koreográfia, hanem egy ilyen, hát mondjuk a mozgás, hogy a mozgás, az, hogy ahogy fújja a szél az embereket, ha még egyáltalán élnek valamennyire. És akkor elkezdtem használni a vágásnál, ami hát olyan érzelemben egy hiba volt, hogy beleszerettem szó szerint, és elkezdtem azt, és mindenre stimmelt, minden kameramozgás. Ez az, amikor a zene találkozik a képpel és a mozgásokkal, ami mindig benne kettő belülről jön, és belülről indítatik. És éppen összetalálkoz.
És mondtam, hogy ezt meg kell mutatni a mesternek, annak ellenére, hogy mindenki arra figyelmeztetett, hogy vigyázz, ez nagyon veszélyes. Mert mondhatja azt is, hogy akkor, hát akkor elég volt, akkor ennyi, hát neki nem mutassak példákat. Na most mégiscsak kénytelen voltam mutatni, hogy mester, ez történt, megmondta magáért rögtön erről, hogy jó, hát akkor majd jön a zene, és akkor majd ezt fogjuk szeretni, ezt akarjuk, majd ezt kérett tőlem, hogy ilyet csináljak. Nem mondom, mester, egyszerű. Itt van egy, itt a film tisztán, itt van, ahol énekel rajta, melyiket akarja hallani. És azt mondta, hogy azt, ami rajta van. És akkor mutattam neki, hát elképesztő izgalmas volt, mert nem mertem megszólalni, hogy mikor jön a zene, az a következő, de tudta, hogy fog jönni. Uh-huh. És akkor ültünk a sötétbe, neki folytak a könnyei, fantasztikusan élvezte a filmet, rettenetesen hatott rá. És bizony egyszer, amikor a nő végénekelte, pont ennél a jelenetnél, amiről mesélek, igen, akkor fölállt és elment, és mondtuk, hogy na, most ment az zongorához, lecsukja a tetejét, és azt mondja, hogy nem viszont látásra, köszönöm szépen, akkor nektek megvan a zeneszerzőtök, menjetek ott. Nem ez történt, csak uh-huh. mindannyian a hangról azt hittük, hogy ez a zongora lecsukása, de nem az volt, hanem leütötte a billentyűt, a hangnemet, hogy hol énekel a nő. És akkor visszajött, leült menni, és ugyanúgy nézte végig, és ugyanúgy hatott rá a film, és a legvégén megálltunk, rettenetesen megköszönte nekem a filmet, nagyon tényleg mélyen hatott rá, és ott ült, és azt mondta, na Lajos, most ezen az éjszakán nem fogok aludni, hanem írni fogok neked egy dalt, de tízszer jobb lesz, mint amit most hallottunk. Hm. És hát teljes döbbenet volt, mert ugye egyáltalán, hogy a mester egy ilyet ígér, és akkor találkoztunk reggel, megint a lifttől honcolt be a zongoráig, leültünk és elkezdte játszani, de egyiket, amit éjfélkor ült, egyet reggel ötkor. És amit reggel ötkor írt, az fantasztikus volt. Hm. És akkor úgy néztem, és mondtam, a mester, ez fantasztikus, és nézett rám sokáig, és azt mondta, hogy hát megígértem, nem? Tényleg megígérted, de hát, hogy itt van. Hát igen, írtatosan volt, azon elvitt minket egy olasz étező kedvenc éttermébe, hogy ünnepeljük meg, hogy megvan. A dal, de azt mondta, hogy most egy dolgod van, Lajos. Megvan a dal, de meg kell szerezned ezt a nőt. A Liza Zsere, neki kell ráénekelni. És akkor egy óriási munka volt, mert éppen Ausztráliában élt, egy lengyel férjel, három gyerekkel a hegyekbe rá, de és valamilyen teljes véletlen folytán találtunk hozzá kapcsolatot. Hmm. És meghallotta, hogy a mester neki írt egy dalt, ettől úgy meghatódott, hogy elrohant a saját stúdiójába, és fölvette egy ilyen provizorikus háttérzenével, amit ő erről gondol, hát csodálatos volt, úgyhogy én másnap gyakorlatilag az autóba hallgattam, mert ugye e-mailen ez megy ide-oda rögtön, és hát meg volt elégedve, a mester rögtön mondta az egyik hangra, hogy ez nem az a hang, amit énekel. Mindegy, hogy egy kis kritika is legyen rögtön, mert nagyon kritikus volt mindenkivel. De megjelent a hölgy itt Budapesten, és ez a vége a mesének, hogy itt volt a zenefelvétel, mert elfogadta a Magyar Rádió zenekart, nagyon szerette őket, de idehozta az összes szólistáját. A szólisták azok mind mellette, és a saját hangmérnöké. A keverő hangmérnöke nélkül sehova nem ment. Az Budapesten itt minden koncerten, az utolsón is, ami itt Pesten volt, ott ült a hangmérnök a nézőtén, és onnan keverte össze a zenekart magát, tehát úgy szólalt meg a terembe, mintha a zenefelvétel lenne. Elképesztő élmény volt. Az mindent tudott róla, a Fábio Venturinak hívták, mindent tudott róla a Fábi. Úgyhogy ő tudott gazdálkodni a hangokkal, ahogy akart, és mindig rábízott mindent a mester, mert tudta, hogy a legjobb. A legjobb helyre kerül, minden, amit ő csinál, az biztos, hogy jó. És ő így hozta a menet, és akkor megjött a Liza Zserát, csak azért mondom, ez a vége, hogy úgy félt a mestertől, és annyira volt meghatva és tisztelve, hogy ott áll vele szembe, és körülbelül fél méterről dirigálja őt, hogy elfelejtette levenni a téli kabátját. Ezt emlékszem, hogy téli kabátja jött, és este is rajta volt, ugyanúgy, ahogy megjött rá. Nem mondja. Csoda volt. Annyira volt, igen, és nagyon-nagyon szuggesztíven foglalkozott vele, és hát nagyon gyönyörű is lett a dal. Igen, itt a háttérben közben hallják a hallgatók is. Igen? Nagyszerű. Igen. Na szóval ez a helyzet, hogy egy nagyon csoda, egy csoda ember pucsizik megint, sajnos egy ilyen ez a tetőtől talpig csoda ember, aki tényleg erre született, ezt kapta ajándékba. Igen. Úgyhogy ez nagyon,
nagyon nagy kár, és nagyon nagy hiány lesz, egész biztos, hogy mindenki szenvedni fog attól, hogy nincs. Igen. Ez biztos. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy megosztotta velünk ezeket a bensőséges történeteket. Nagyszerű volt hallgatni. Köszönjük szépen, Koltai Lajost hallottuk. Viszont hallásra.